Szavaztok, ez itt a Grilllight. Egy érdekes kis unboxingot mutatok nektek, egy gyorsabb fajtát. Ez egy DDR3-as memória. Az utolsó fejlesztés ebbe a számítógépbe. Meglehetősen jó árba jutottam hozzá, nem használt, nem ilyen bányásszal, a rendes vadi új. Csak már kicsikét elavult memóriaszlot. Viszont meg lesz a 16 giga, aminek kifejezetten örülök. Na, majd megnézzük, hogy hogy ketyeg. Ezután már maximum egy új gamer PC fejlesztés lesz majd. Az időpontja kiszámíthatatlan, nem tudjuk, hogy mikor. Sok függ a munkahelytől, úgyhogy meglátjuk. Bekerültek ezek a szarok. Eddig nem sípott. Aha, benne van? Eddig jónak néz ki, mert eddig nem sípott. Na. Remélhetőleg. Aha. De jó, hogy... Új, te rohadt anyádba. Tehát katasztrófa ez. Amikor így kell csinálni valami. Csak amikor rakod vissza, hogy lelökni a főoldat. Ja. 16 giga, teljesen mindjárt mutatom. Töltések is van. De Annabelle. Elméletileg ez már jobb azért. Aha, jó. Oké. Vagy tovább. Ilyen sajnos. Nem, rámentem az online-ra, csak akkor nem tudom, hogyha online-ra rámegy, akkor a single player-t elbassza. De kb. Eddig. Van egy kis töltés, tudod? Mert ez gyorsabban, ez ilyen neve. Ja, láttad a sárkányokat? Csináltam. Hát még ez... Nem tudom, azt a pagoda az nagyon érdekes lesz itt. Ez lehet, hogy ide is kéne raknom alá valami, nem tudom. Tehát olyan elemeket nem találtam, ami pont kellett volna ezéhez, pagodához. Viszont csináltam szuperkardot. Az a Hardened Super Steel, vagy nem tudom. Tehát a kard az már ki van maxolva, gyakorlatilag. Jó, szerintem jobb. Eddig laggolt, emlékszel, így megállt, így izért. Szerintem jobb. Szerintem faszább. Na. Ez annyira fantasztikus volt ez a kép, amikor a szamurája armorba egy nő, ez én is akkor egy ilyen bantú ugrál előttem. De igazából megnézed maga, hogy hívják is ilyen más ez a tégla, nem illik a japánhoz, ez a ezért. Itt
mondjál egy dolgot, ami összeint. 2 dolgot mondjál, ami összeint. Hát, ez a gagyisa. Sivatag. Saktáblás, azt figyelted? Ja. Saktáblára ki van cserélve. Akkor megépíteni mindent nagyra. Azt utána ezen. És akkor utána átszáll. Hát valami pendrive-ra meg ki kéne baszatni azért a mentéseket majd. Mert lassan már ezt is újra kell telepíteni. Tehát a torma az elérhetetlen, tehát lehet, hogy majd ketten fogjuk ezt a dolgot. Egyel volt gond, amikor a programokat, a telepítés az 20 perc, fenn van a nem a Windows-zal volt a baj. A kurva programokat még visszapakoltuk rá. Hú, az tényleg szar volt. Na.